Kedves Ancika, megérted ezt a napot, úgyhogy ne feledd, ezután fel itt letagadhatod. Csak a jó kedvedet el nem hagyhatod. Isten éltessen sokáig, kedves nászasszonyom! Drága barátnőm, kissé meglepett a felkérés. Nem szoktam, sőt, soha nem csináltam még magamról videót, úgyhogy kissé ötletszegény lesz, de ettől függetlenül nagyon boldog születésnapot kívánok neked. Kívánok minden szépet, minden jót, és nagyon remélem, hogy személyesen és hamarosan fel tudlak köszönteni, és akkor majd jókat beszélgetünk. Puszi! Drága Ancika, szeretettel köszöntelek 50. születésnapod alkalmából. Kívánok hosszú életet és a családod körében eltöltött boldog éveket. Puszi, Brigi! Boldog szülinapot kívánunk! Boldog szülinapot! Reméljük az összes többi kerekévforduló is együtt tudunk majd ünnepelni. Szia anya! Csak annyit szeretnénk üzenni, hogy... Boldog születésnapot! Puszilunk! Szia, drágám! Isten értessen születésnapod alkalmából. Nagyon szeretlek. Ezt a számot neked küldöm. És ne feledd, nekem az 50, az új 40. Puszilla! You're my heart, you're my soul. Már megy. Szia, drága unokanővérem! Ezúton szeretnék neked nagyon boldog 50. születésnapot kívánni. Az Isten éltessen sokáig testi-lelki egészségbe, szép családod, barátaid, rokonaid, ismerőseid körében. Ezúton szeretném megköszönni azt a sok-sok élményt, amit együtt szereztünk. Többek között a füstszűrő nélküli cigaretta kipróbálása, zagyvaparti séták, biciklizések, esti tollasozások, csodálatos búcsúk, 2 forintos bélyeges levelezés, sok-sok nevetés, sírás és sok-sok zenei élmény. Ehhez kapcsolódóan biztos ismerős neked ez a tárgy. Én voltam Dieter Bohlen, te pedig Thomas Anders. Ezúton szeretnék nektek nagyon jó szórakozást kívánni az este hátralevő részébe. Hallgassatok nagyon-nagyon sok modern talkingot, és nagyon szeretünk. Puszi! Szia, Ancika! Szeretettel köszöntelek születésnapodon. Szép emlékkel őrzöm, hogy együtt dolgozhattunk. Kívánok neked nagyon jó egészséget, családod körében, Isten éltessen a születésnapodon. Puszilnak! Ancika drága, köszöntelek születésnapod alkalmából, jó egészséget, hosszú, boldog életet kívánok. Puszi! Boldog születésnapot kívánunk, Ancika! Ne feledd, hogy legyen ez a nap olyan csodálatos, amilyen te vagy. Puszi! Szia, Anci! Boldog 50. születésnapod! Nagyon sok boldog születésnapot! Drága Ancika, nagyon sok boldog születésnapot kívánok! Szia Ancika, gondoltam, mutatok neked valami szépet szülinapod alkalmából. Ez egy óriás platánfa. Igaz, még annyi ideje nem ismerjük egymást, mióta ez a fa itt a földből kinőtt. De azt kívánom neked, hogy a további évgyűrűk gyűjtögetésében nagyon legyél nagyon boldog. Megvan hozzá mindened, szerető párod, gyermekeid, most már unokád is. Még egyszer nagyon boldog szülinapot kívánok neked, puszillak! Kedves Fehér Ancika, te is megöregszel. Úgy hallom, 50 éves lettél. Hát ne igyekezz annyira utánam, azért ne érjél be, de azért még igyekezz szép kort megérni a családoddal, és gondolj ránk, a találkozónk nagyon sürget, fogunk találkozni, és akkor elbohóckodunk. Nagyon sok puszit küldök neked az 50. születésnapján. Füssné Gizi néni! Drága Anci, lelettem torkolva, hogy én nem vagyok egy vicces, nem vagyok egy humoros szakember,
Én csak egy simán boldog születésnapot szerettem volna kívánni neked, és azt kívánom, hogy én a saját nevemben, hogy éld meg azt a 60-at, amit én megéltem. Köszönöm, hogy annak idején a gyerekeink együtt játszhattak. Köszönöm, hogy meghallgattál. Köszönöm a segítségedet. Te tudod, hogy miről beszélek. Kívánok neked nagyon jó egészséget, sok-sok boldogságot még a családod és az unokáid körében, akik majd most még csak egyedül van, de lesz még majd. Puszi, Anci, szia! Rága Ancika, a Jóisten éltessen még nagyon sokáig, erőbe, egészségbe, családaiddal együtt. Kicsi vagyok, székreállok, onnan egy nagyot kiáltok, hogy mindnyájan meghalljátok, boldog születésnapot kívánok. Szia, Ancikám! Nagyon sok boldog születésnapot kívánok. Remélem, hogy ez még csak a fele, mert mi nálunk tudod, hogy divat a 100 év. És remélem azt is, hogy nem vagy olyan félős, mint kiskorodban voltál, mert amikor mentem hozzátok festeni, a sapkámat megláttad, a szoba félig ki volt festve, amikor arra megismertél, hogy én vagyok nálatok. Úgyhogy nagyon sok boldog születésnapot továbbra is. Hello, szia, boldog születésnapot! Drága Ancikám, 50. születésnapod alkalmából szeretettel köszöntelek. Kívánok neked jó egészséget, örömet, boldogságot az elkövetkezendő évekre. Boldog születésnapot! Szia, Ancika! Boldog születésnapot kívánunk neked innen Debrecenből. Puszi az egész családnak, jó egészséget mindenkinek. Sziasztok! Hello, hello! Drága Ancika, az 50. születésnap egy mérföldkő az életedben. Ezért szeretettel köszöntünk az átcsalád farmosról. Kívánunk neked hosszú, boldog, egészséges életet családod körében. Puszi! Szia, Anci! Hát születésnapod alkalmából Isten éltessen nagyon sokáig. Isten hozott az 50-esek táborában. Kívánok neked erőt, egészséget, boldogságot, unokát, családod körébe. Szia! Drága Ancikám, boldog születésnapot kívánok! A Jóisten éltessen még nagyon sokáig. Szeretetbe, békességbe, jó egészségbe a családoddal együtt. Sok puszit küld Mari nénye. Boldog szülinapot! Puszi, puszi! Ancika, 50. születésnapodon kívánok még nagyon sok boldogságot, jó egészséget, szeretetbe, családot körébe, Bori nénye. Kedves Ancika, születésnapod alkalmából nagyon boldog születésnapot, ismétlésed az 50-esek táborába, családommal együtt kívánok neked jó egészséget, sok boldogságot. Szia, Ancika! Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánom, hogy legyen még sok ilyen szép napod! Nagyon ritkán szoktunk találkozni, úgyhogy a tesókád felkérésére úgy döntöttem, hogy nagyon szívesen köszöntelek, és elmondok egy nagyon rövid üzenetet neked, amely Susan Collins-tól így hangzik. Éld az életed, ugorj fejest, csinálj őrültségeket! Ne várj! Még soha nem voltál ilyen öreg, és már soha nem leszel olyan fiatal, mint most. Nagyon boldog születésnapot kívánok! Kívánom, hogy a családod, szeretteid, unokád, leendő unokáid körében nagyon sokáig élj. Puszi neked! Szia-szia! Isten éltessen, Anci! Boldog születésnapot! Süssél még sok baraszkos húst, meg amikor megyünk minimum 6 süteményt még, vagy 50 évig, vagy 7-et, mert már akkor rá fogsz érni 100 évesen. Ennyi. Puszi!
Boldog születésnapot, Anna! Drága Anzi, fél évszázados születésnapod alkalmából nagyon sok szeretettel köszöntelek. Isten éltessen sokáig, erőben, egészségben, boldogságban, és minden jóban, amit az ember csak kívánhat. Öröm és boldogság legyen mindig veled. Arcod mosolyogjon, s ne lásson könnyeket. Erő és egészség kísérjen utadon, s légy boldog minden születésnapodon. Nagyon sokat gondolok a közös gyermekkorra, a sok szép emlékre, a közösen eltöltött nyári estékre, és mindenre, ami összeköt bennünket. Most azzal a kávés készlettel, amit tőled kaptam, szeretnék jelképesen kocintani veled, töltöttem egy kis italt bele, és Isten éltessen, nagyon-nagyon sokat gondolok rád, ölellek és puszillak, sok-sok boldog születésnapot. Ja, és nem felejtettem el, hogy kicsi a bors, de erős. Remélem te sem. Millió lelés. Szerbusz! Drága Ancim, szeretnék neked nagyon sok boldog születésnapot kívánni, és sok-sok időt a játékra, a munkára, nevetésre, gondolkodásra, olvasásra, és természetesen a családodra. Puszillak! Szia, Anci! Isten éltessen nagyon-nagyon sokáig 50. születésnapod alkalmából. Millió puszit és ölelés küldök. Szia! Szia, Ancika! Emlékszel, milyen 25 évesnek lenni? No, boldog születésnapot kívánok! Szia, Ancika! Szeretnék egy emléket megosztani veled. Eljött az idő, jelenkeztél, születni akartál. A mentő nem tudott hozzátok bemenni, ezért bejöttetek a Dózsa-György útra, édesanyáddal, meg a nővérkéddel Ibolyával. Ott aludtatok, éjszaka, jelenkeztél, hogy te már sietsz megszületni. Erre Ica nénye biciklire pattant, bementem a postához, hívtam a mentőt. Utána, na majd aludjunk reggelig. De a tetesód Ibolya 10 percenként kérdezgette. Van-e már tesóm? Mikor lesz már tesóm? Biztos megvan már. Hát, meg is születtél, nagyon szép kis baba voltál. Eljött az idő. Növögettél, a 2 éves, nem tudom mennyi voltál. Mindig úgy jöttetek anyáddal, te hozzánk, hogy te megjelentél, megálltál előttem, és azt mondtad, Ica nénye, én éhes vagyok. Hát természetes, mindegy, hogy mi volt otthon, te azt mindig jó ízűen nálunk elfogyasztottad. Én meg nagyon örültem ennek, úgyhogy... Kívánok neked nagyon sok boldogságot, jó egészséget, 50. születésnapod alkalmából. Mindenkit puszilok, Ica nénye. Ancika, sok boldog születésnapot! Ancika, mosolygok, mert a testvérem vagy, és kacagok, mert nem tehetsz ellene semmit. Boldog születésnapot! Esinek is, te vagy a legeslegjobb anyuka a világon. Segítesz, amikor kell, ha szomorú vagyok, megvigasztalsz, ha boldog vagyok, velem együtt örülsz, és ezt tesz téged tökéletessé. És tudod, hogy nagyon-nagyon-nagyon szeretlek, és boldog 50. születésnapod. Marci baba! De mit üzensz Anci maminak szüri napjára? Szóval ilyen sok jót kívánsz maminak. Nagyon szeretünk, puszilunk téged, Anci mami. Pápa!
Igen, még ez utólag üzeni Marcika neked. Küldünk puszit! Most ilyenkor kezd? Igen. Most vagy már megy? Már megy. Boldog szülinapot kívánunk! Azt is kellett volna mondanod! Jó, májuk már veszik fel! Jaj, jó van! Na! Boldog szülinapot! Reméljük az összes többi tegyélő. Sok szeretettel! Állj meg, és megnézem, hogy milyen, hogy vettél fel. Ez csak egy... You're my heart, you're my soul. You're my heart, you're my soul.